Amikor itt vagyok, lenyűgöz a táj szépsége. Itt minden az én és kollégáim munkáját és döntéseink sikerességét igazolja. De vannak más kérdések is, amire én is keresem a válaszokat. Növény- és állatbiztosítás, otthonbiztosítás, géptörésbiztosítás, vagyonbiztosítás, felelősségbiztosítás. Tudom, mindegyikre szükségem van. Biztos, hogy a legjobbakat választottam? Kivel beszélhetném ezt meg? Fodrász vagyok, 32 éves. Vállalkozóként dolgozom. Egyre több vendégemmel beszélgetünk a nyugdíjról. Rádöbbentem, hogy az én korosztályomnak nem lesz nyugdíja. Kihez forduljak segítségért? A férjemmel olyan boldogan éltünk együtt, de tegnap váratlanul rosszul lett. Aggasztó az állapota. Mi lesz vele, és mi lesz velünk, ha valami történik? Ki tud most segíteni nekünk? Anyaként a gyermekeim a legfontosabbak a számomra, akiknek mindent meg akarok adni. De soha nem gondoltam volna, hogy mennyibe fog kerülni az általános iskola. És még csak a füzeteket vettük meg. Mi lesz, ha egyetemre mennek? Miből fogjuk ezt finanszírozni? Van erre valami megoldás? Velünk megbeszélheti, hogy valóban a legjobb megoldást választotta-e. Mi segítünk önnek abban, hogy legyen elég pénze a jövőben. Családi vészhelyzetek elhárítására, gyermekek felnevelésére, idős szülők támogatására és saját nyugdíj kiegészítésre. Minden esetre. Consekvit. Időben a holnap.